benne leszek a dupla vagy semmiben. Komolyan? Hát ez nagyszerű! Szeretném üdvözölni második versenyzőnket. Szabad a nevét, uram? Howard. Most pedig lássuk az első kérdésünket egy fontért. Melyik három nő végült Belnyében? Brontë nővérek, vagy azaz Charlotte Brontë, Alice Brontë és Anne Brontë. Ő magukat... Megvan az első kérdés! Ki volt Marie Curie? Lengyel kollégiai forradalom. Mi az alliteráció? 1686-os Eric Chapman, Jézus Krisztus, Mary Poppins, Nagy Károly napkirály, Szevasztik Benedek pápa. 1816. Igen! Akkor az utolsó kérdés 500 fontért. Duplázik? Természetesen duplázunk. Mondja meg az elhunytak nevét, akinek emlékére a következő verseket írták. In Memoriam, Lycidas, Adonis és Tiris. Helen, Edward King, Keats és E.B. Clucher. És a válasz... helyes! Bízol bennem, ugye? Igen. Tudod, rájöttem valamire. Tudod, megnyertük ezt a csomó pénzt, és az életünk így se lett sokkal jobb. Ezért öljük le magunkat. Te normális vagy? Hány igerem van? Hozz egy pohár vizet. Hát szegény Havard tényleg megőrült. Már nem az a Havard volt, akit szerettem. Azonnal rájöttem, hogy muszáj lesz leütnöm. De a mindenható Istenre esküszöm, hogy nem állt szándékomban megölni. Ha a konyhakövön fekszik egy hulla, méghozzá az ember tulajdon férjének a hullája, és az ember nem tudja, mit kezdjen vele, a legjobb, ha mindenek előtt főz magának egy jó erős teát. Még egyszer ide, ez amúgy szerintem már jó.